To begin your broadcast. The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Sziasztok! Mai webináriumunk daytrade-lés, illetve a SCARP stratégiákról fog szólni. Ezzel kapcsolatosan, ha van kérdésetek, nyugodtan tegyétek fel a Questions ablakban, amit megtaláltok az előttetek levő számítógépen elég könnyen. A kockát feltárni nyilatkozatra még hagyok nektek egy percet az újonnan érkezők miatt, a CFD-kkel, illetve a Forex-en, a devizapiacon. Mindenféle tőkeáttétes termékkel való kereskedés kockázatos, veszélyes dolog, ugyanakkor nem kell tőle félni, hogyha valaki megtanulja a tőzsdés alapét, plusz gyakorol, akkor akár hosszú távon még nyerhet is. Rengetegen hallottok minden olyan befektetőtől, tőzsdézőtől, akik az elmúlt 10-11 évben szinte végig nyertek, vagy legalábbis nagyokat nyertek többször. Ennek az az oka, hogy mik a piacon vagyunk. A részvénypiaci indexek többsége történelmi csúcs közelében van. Volt egy kisebb méretű korrekció tavaly évvégén, de hála Istennek talpáltunk. Azóta is döbörög fölfele. Szinte a világ összes jelentősebb tőzsdéje, egyébként a magyar tőzsde is. Gondolom, hogy ennyi idő elég volt ahhoz, hogy elolvassátok ezt a írományt. Beszélgessünk a chartról, mert mindenkit az érdekel, hogy mi is ez, hogyan lehet ebből pénzt csinálni, illetve milyen trükkök, tippek, technikák vannak ezzel kapcsolatban. Megnézzük azt, mi is történt rövid idővel ezelőtt. Ehhez egy-két napot végig pörgetünk a csárton, és megmutatom nektek, hogy hogyan gondolkodik az, aki trédel, és nézzük meg azt, hogy mi alapján lehet döntéseket hozni rövidebb idősíkon. Ez egy SCARP, illetve egy daytrade technika lesz röviden tömören. Azt láthatjátok, hogy péntekhez képest réssel nyitott a piac. A rés az azt jelenti, hogy itt volt a záróköbög, itt volt a nyitó. Ha egy ilyet láttok, nagyon sokan azt szoktátok mondani, hogy résbetöltésre érdemes játszani. Ezt azért én megcáfolnám van, amikor érdemes résbetöltésre játszani, de az esetek jelentős részében nem. Ilyenkor hogyan reagál trader, kereskedő? Látjátok egyébként, éjszakai időszak van, behúzok a sávokat, és amíg nem lépünk ki ebből érdemben, addig nincs kereskedés. Nyilván, amikor éjjel 2-3-kor nem is nagyon illik kereskedni. Az első olyan belépő, ami már jó belépő lehet, az például ez itt, nézzük a lokális tetőt, és azt észreveszünk, hogy itt már a sáv aljára nem jön le a chart. Azaz, nincs jel arra, hogy ez egy gyengülne. Ide illesztünk egy ferde vonalat, és amikor az emelkedő trend az oldaladás, a korrekciót követően elkezd változni, akkor itt egy pár pontot zsebre tehetünk. Ez az első SCARP, nyilván ilyenkor nem kell fölkelni. Ez a vonalka, ez azt jelzi, az emelkedő trend, ez a fajta pici emelkedő minitrend, az addig tart, amíg a vonalka fölött van a chart. Ebből mennyit lehetett volna profitálni? Kezdők kedvére azt jelzem, hogy 26.090, vagy 26.100 környékén, aki belépett volna, 26.120 környékén, akár egy volt kötési mennyiséggel, egy egységgel, 20 dollár zsebbe tettek volna ennyi dalt. Nyilván ez ellenkezőleg is bekövetkezhet,
amit lefelindul a chart, és még itt kisztoppolódunk, azaz zsebre tesszük a mínuszt, akkor bizony bukni is lehet. De most arról beszélgessünk, hogy mik a jó belépők, mert szerintem többség ezen át érdeklődik, illetve a kérdéseket nyugodtan tegyetek föl, ezt sem szablakban. Ilyenkor azt lehet csinálni bizonyos technikáknál, hogy a pozíció egy részét, mondjuk ennél a szintnél, ahol már talán megtorpanhat az árfolyam, lezárjuk. Ezt egy vitával fogom jelölni. Aki rövid távú skalper az egész pozíciót lezárja, zsebre teszi a példában szereplő 20 dollárt, aki viszont picit nagyobb nyerőre törekszik, vagy akár szeretne egy nagyobb emelkedésben részt venni, az csinálhatja azt, hogy a belépéshez behúz egy stop loss szintet, tehát a maradék, mondjuk eladom a pozíció felét, 10 dollárt zsebre teszek, ha a maradék emelkedik, akkor még többet fogok nyerni, ha meg nem, akkor a belépési pontomon, tehát 26.100 környékén kiszállok a pozícióból, úgymond nullásan. Van, aki azt csinálja, hogy a 20 dollár lebegő pozícióból, és lebegő pluszból lezár mondjuk 15-öt, mondjuk a pozíció 3/4-ét, és a stop loss-t a kezdeti indulási szinten ennél a gyertyánál célszerű meghatározni, itt tartja, és abban bízik, hogy ha idáig lejön a csárt, akkor is csak egy pár dollár bukik vissza a nyerőtől, de még így talán, hogy lejjebb van a stop, nagyobb emelkedésben vehet részt. Amint jeleztük, vagy jeleztem, ha ez a trend megtörik, akkor már lehet gondolkozni azon, hogy nyitunk egy short pozíciót, ugyanis, ha megtanultok vonalazni, mindig végtelen vonalakat, tehát félegyeneseket használok pontosabban, amit úgy állítatok át, hogy van egy ilyen kis szakasz, dupla klik, trendline tulajdonságokban, legérgomba, és egy sugárt, hogyha a változók menő bepipáljátok és leokézzátok, akkor vagy szakasz, vagy pedig ha bent van a sugár, akkor ugye félegyenes. Ezt javaslom mindenkinek. Szinteket, vonalakat kell megtanulni húzni. Azért próbálok meg most így lépegetni a csárton. Nem látom a jövőt, nincs előttem itt egy másik monitor, hanem megpróbálok veletek közösen gondolkodni, hogyha esetleg élő piacon vagy nem muszánál kereskedtek, hogyan gondolkodik egy olyan kereskedő, aki már több ilyen belépőt látott. Tekerjünk oda, ahol ez megtörik. Elvileg az emelkedő trend, ez a mini trend véget ért. A csúcsot megkeressük, és akkor egy picivel tehetünk egy stopot. Célár valamelyik szint. Célárakról azt kell tudni, hogy a perdevonal is lát, hogy van, amikor a célár előtt pár ponttal megfordul a csárt, mondjuk lejön idáig, én ide várnám, utána szépen kiüti a stopot, tehát a célárat, mint olyat, és kalkulásnál a take profit használatát célszerű elfelejteni. Ilyenkor, is ott, ilyenkor ugyanis ott kell ülni a csártnál. Ez egyébként most itt majdnem, hogy bekövetkezett, hogy nem értük el a célárat. Visszatekerem, ezt a lenti 26.070-es 70 környéki szintet, ahonnan kitört az árfolyam itt, ezt figyeljétek. Az első kérdés közben megérkezett, expertet nem használok behúzásra, semmilyen robotot, meg expertet, scriptet nem használok, ez kizárólag manuális trade. Ha valaki itt már látja, hogy mekkora esés történt, itt föl lehet fedezni egy esőtrend csatornát, ami azt jelenti, hogy fogom a tetőket, így, és összekötöm az aljakat is, igyekszem párhuzamosat húzni, és azt látom, itt bizony a csárt gondolt egyet, és megfordult, tehát az esés véget ért, vagy véget érhet, ezért itt a lefele irányuló kötésemet, az a short pozíciómat lezárom. 26.100-on eladtam valamit, majd 26.080 környékén visszavettem, azaz 20 dollárt kereshettem. Ha ugyanazzal a példával számolunk, amivel az előbb. Hogyan lehet ezeket a vonalakat előre meghatározni? Viszonylag egyszerű, illetve nem annyira egyszerű, de azért nézzétek, hogy itt van egy csúcs, meg itt van még egy. Ha ide mondjuk szakaszt húznátok, nem egy végtelen, nem egy félegyenest, akkor azzal az lenne a probléma, hogy nem látnátok, hogy ez meddig megy. Ezért bepipáljuk a sugárt, nézzük, hogy esik.
most ebben a pillanatban lezárjuk a pozíciót. Nagyon sokan azt tanítják, hogy egy szint elesik, szintet egyébként lehet följebb húzni a kerbe, akkor itt nagyon sokan elkezdenek sortolni, ami azt jelenti, hogy az árfolyam esésére játszanak. Eladják 26.085-en a dót, és azt mondjuk, hogy 26.000-en 80 ponttal lejjebb visszavegyék. Ha viszont az lenne az élet lényege, ha elesik egy szint, vagy áttörünk egy szintet, akkor abba az irányba kell kereskedni, akkor mindenki nyerne a tőzsdén. Nagyon gyakran álletörésekkel lehet, fals letörésekkel a legtöbb pénzt keresni. Mi is az a fals letörés? Letörtünk egy szintet, majd följöttünk, és azt mondjuk, hogy ha a gyertya a szint fölé zár, akkor nem jött be ez a dolog, hogy letörésre kell kereskedni, hanem úgymond mindenki át lett egy picit verve, mindenki lefele játszik, majd elindulhatunk fölfele. Most ez látható, hogy így is történt egy darabig. Magyarul soha semmilyen szabály ne kezeljetek úgy, hogy ez most egy szent grál. A szabályokat majd összegezni fogom, most csak a chart alapján haladok. A tömeg az itt lefele játszott, aki pedig észrevette az álletörést, az a fals, esésre irányuló kísérletet az elkezdett fölfele játszani. Itt most azok nyertek, akik nem dőltek be annak, hogy elesett egy szín. Hogyan lehet ezeket előre észrevenni? A válasz az az, hogy gyertek el minél több domináriumra, oktatásra, illetve tanuljunk meg vonalakat húzni. Hogyan lehet jó vonalakat húzni? Nézzük meg ezt a csártot. Itt van az álletörés. A kék téglalap alá kell tenni egy stop loss szintet, ha nem jön be, arra játszunk, hogy 26.085-ön vettünk valamit, ez majd fölmegy 26.120-ra mondjuk. Például. Ha baj van, 26.070-en eladjuk, bukunk mondjuk 85-ből 70, az 15 dollárt. Azaz, ide kell tenni ezen a kék alakzat alá a stop loss szintet, aminél nagyobbat nem vagyunk hajlandóak bukni. Egy trader vagy kereskedő napja az úgy telik, főleg az ilyen skalposaké vagy daytraderaké, hogy költnek naponta 3-at, 4-et, 5-öt vagy 10-et, mennyit. Plusz 5 dollár, mínusz 5 dollár, plusz 10 dollár, plusz 20 dollár, mínusz 10 dollár, mínusz 20 dollár, stb. És az egyenleg lehetőleg napi szinten legyen plusz, vagy havi szinten, vagy heti szinten, vagy éves szinten. Akkor érdemes ezzel az egészen foglalkozni. Onnan lehet azt sejteni, hogy ez egy jó belépő. Egyrészt onnan, hogy volt egy esőtrend csatorna, ez a felső vonal, meg az alsó, igyekeztem párhuzamosra húzni, ezt úgy hívják, hogy trend csatorna. Egy csatornaszerű valamiben esik lefelé a csárt, és itt egyszer csak a trend csatornából kitörünk fölfele. Plusz, az előbb megbeszéltük, hogy elesik egy szint, mindenki arra játszik, hogy itt most összeomlik a világ, majd nagyon szépen rájönnek, ez mégsem így lesz. És fönt már ezeket a szinteket berajzoltam itt az óra elején. Ezek azok a szintek, ahol a csárt csúcsokat döntött, áttörte, és itt volt a legteteje, ez volt a napi maximum eddig. Magyarul az a tervem, beléptem itt, mondjuk 3 egységgel, csináljunk egy ilyen játékot, és az a tervem, hogy 3 egységből egyet vagy kettőt, itt szépen lezárok, elméletileg pluszban, ha meg baj van, a kék téglalap alatt, mínuszban kiszállok a pozícióból. Látható, hogy a stop még nem teljesült, viszont utána az egyes célára, ami itt teljesült, mondjuk zsebre teszek 10 dollár nevőt. Ilyenkor mit lehet csinálni? Sokan a tankönyvből azt tanítják, hogy ahol beléptél, 26.085-ös szint képernyő jobban elmutatom, ott a többi pozíciót véd meg egy stop loss-szal, tehát ha oda jön a csárt, akkor inkább üsse ki nullába. Én viszont azt mondom, hogy lehet, hogy nem feltétlenül hülyeség azt úgy csinálni, itt, ahol a pipa van, ide viszem, itt lezárom a pozíciónak a kétharmadát vagy háromnegyedét, tehát mondjuk 3 egységet nyitottam, akkor 2-t lezárok, az azt jelenti, hogy 20 dollárt eltettem, most csak kerekítek. Nem pontos az adat, mert inkább 30-at, mint egy zsebre, és ha itt esetleg kiütődne a stop lent, akkor mondjuk elbukok 10 dollárt. Tehát mondjuk 20 a zsebben, 10 mínusz, akkor is pluszos vagyok. Tehát a stop loss-t mindig én itt lent hagyom. Ez nem igaz, hogy mindig, de jelen esetben igen.
És hogyan tovább? Vagy idehúzok egy vonalat, látom, hogy ez az alj, meg ez az alj, egyre följebb van. Mi van, hogyha ez egy emelkedő trendcsatorna lesz? És már is látható, hogy az eredmény az az, hogy még följebb jött a csárt, a pozíció utolsó részét itt le lehet zárni, és ezzel az egy tréddel, a 20-30-40-50 dollár, ami akár napi pénznek is elegendő, most kis számlákról beszélgetünk, tehát nem 100 ezer dolláros számlákról, hanem pár ezer dollárosokról, ezt meg lehet keresni egy-két óra alatt. Ami nem egy olyan rossz pénz, főleg, hogyha nagyjából az órabéreket veszik figyelembe itt Magyarország, vagy akár az egész világban. Honnan tudom, hogy hol kell eladni? Egyes válasz se honnan. Kettes válasz, hogyha már itt kiszúrtam, hogy ez egy emelkedő trend, mi lenne, hogyha akkor szállnék ki a maradékból, lehet, hogy most nem adtam az egészet, hanem a maradéknak csak a felét, jelképesen, amikor ez a kis vonalka el fog esni, tehát a chart föntről majd átüti ezt. Nézzük meg, mi lett volna, ha. És látjátok, hogy hatalmas emelkedés, itt már azért látnátok, mint 50-100 dollár plusz lebegni, azt azért illik eltenni. Vagy pedig azt mondom, hogy ragaszkodok ahhoz, hogy majd amikor az elesik, akkor lezárom az összes pozíciót. És nézzétek meg, mi történt. Amikor az elesett, elvileg jó döntés volt lezárni. Ha viszont annyira bevállalós emberték vagytok, itt hagyjátok a stop loss-t, a pozíció nagy része le van zárva, nézzük meg, mi történt volna akkor, aki átmentek napi kereskedői, azaz day traderi, és azt mondjátok, 26.070-en van a stopom, itt már lezártam 26.100 környéken egy csomó erőt, a maradék pozíciót addig tartom, amíg 26.070 alá nem megy a csárt, azaz ki nem stoppolódok. Itt még nem stoppolódtam ki, 26.085. Itt sem stoppolódtam ki, 26.080 és 90 környékén vagyunk. És ebben a pillanatban stoppolódtam ki. Azaz, ez az egy belépő, annyira jó belépő volt, hogy délután 4-ig szinte, vagy 3-ig, bármikor ki tudtam ebből az egészből szállni. Most törlöm a vonalakat. Eddig nagyjából világos-e vagy nem. Ha nézzünk további belépőket. Mi alapján dönt egy kereskedő? Az előbbi logikát nézzük meg. Berajzoljuk a csúcsokat. Itt volt egy csúcs, két csúcs, három csúcs, összekötöm egy vízszintes vonallal. Berajzolok egy vonalat, gyertyákat kötök össze, nagyjából ez egy emelkedő trend, ha egy picit kreatívan húzom, ez lehet akár egy trendcsatorna is, itt egy picit kijövünk belőle, itt is kijövünk, de alapvetően ebben a csatornában, vagy ehhez közeli csatornában emelkedik az árfolyam. Ide húzok egy szintet. Azt tanítják a tankönyvek általában, hogy ha a szintet áttöri az árfolyam, akkor azonnal venni kell, mert megyünk az egekbe. Hát az a kérdés, hogy elhiszik a tankönyvi dolgokat, vagy nem. Mi történt? Itt áttörtük a szintet, itt meg beszakadtunk a szint alá. Az előbbi példa ugye lent volt ugyanez a kék téglalap. Ez egy fals kitörés, tehát hamis kitörés. Megpróbáltunk új csúcsra menni, nem sikerült, megjöttek az eladók, tudták, hogy és sejtették, hogy meg fog fordulni, és elindulunk szépen lefele. Ez még egy kereskedés, day trade típusú kereskedés. Ebből lehet tudni, hogy egy komolyabb esés is jöhet, hogyha láttok egy fals kitörést. Ez a fals kitörés szint fölötti, tehát a vízszintes vonal fölötti fals kitörés is, plusz a trendcsatornából elindultunk fölfele, ebből még lehetett volna egy gyönyörű emelkedés, majd szépen megjöttek az eladók, és elkezdtek profitot realizálni nekik, ugye jóval, tehát őt megvették, mint 26.070 környékén ezt a terméket, 80-on, 26.140-től 26.100-ig elkezdték adni. Itt további eladók jöttek, mert kiesünk a trendcsatornából, megijedtek, és ebből lett egy komolyabb zakó, egészen eddig a pontig. Utána mi történik? Nézzük a csártot. Ha valaki tanult technikai elemzést, törlök mindent, ez az alakzat, ez micsoda? Van egy csúcs itt a bal oldalon, innen indulunk, elmegy a bal oldali csúcsig, lejövünk középre, elmegy a jobb oldali csúcsig, majd elkezd esni. Majdnem olyan alakja, mint egy M betűnek, ugye? Most leegyszerűsítve, tehát egyes csúcs följebb van egy picivel, kettes csúcs lejjebb van egy picivel, itt a tömeg mit csinál szerintetek? Elkezd az árfolyam esésére játszani. Tehát 26.100,
26 font környékén, vagy itt a környéken, azt mondja, eladom, mert majd visszaveszem 26.060, és fantasztikusat kaszálok. Drágán adok, olcsón veszek. Ugye fordítva, könnyebb belegondolni, hogy 100 forinton veszek valamit, és eladom 110, egyértelműen 10 forintot nyerek. De mondjuk, hogyha tőletek valaki kölcsön kérne egy üveges ásványvizet, vagy mondjuk tök mindegy mit, mondjuk ásványvizet egyszerű a példa, eladná 100 forinton, majd megvenné a sarki zöldségekbe 80-on, és visszavinné nektek, akkor ő mit csinált? Keresett 20 forintot, ugye? Az árfolyam esésből is lehet profitálni, ha valaki úgy gondolja, hogy erre akar játszani. De az a lényeg, hogy a tömeg ezeket az embertűszerűségeket, a dupla csúcsokat arra használja ki, hogy sortoljon, azaz árfolyam esésre spekuláljon. Miből látszik a csárton, szerintetek, hogy ez a dupla csúcsszerűség, ez most nem valósul meg, hanem elmarad. Behúztam idei vonalat. Ez a lokális minimum szint, ugye? Ez volt a napi minimum. Ezen a képernyőn legalábbis napi minimum. Itt a csárt elkezdett esni, itt a tömeg szépen elkezdett sortolni, azaz árfolyam esésre játszani, majd ismét megtépelt a csárt a tömeget, és nem kezdett el esni, hanem azonnal visszajött a szint fölé, azaz ez itt micsoda, igazi letörés, vagy hamis letörés. Elesett a szintünk, vagy nem esett el a szintünk. Fals letörés, ami azt jelenti, ezt követően megindul a csárt, meddig indul meg a csárt. Nekünk itt volt egy vonalunk, ez volt a trendcsatorna alsó vonala, itt volt egy másik vonalunk köbben, felső vonala, és itt volt egy szintünk, meg még egy szintünk. Ebből az következhet gyakran, hogyha itt te vásárolsz, akkor jól jársz, mert eddig a szintig minimum el szokott jönni a csárt, vagy akár a felső szintek, valamelyikig, vagy mindegyikig. Magyarul ez egy fals letörés. Mi az a szabály, ami alapján ebből következhet? Általános szabály ugye nincs, de következhet belőle, hogy ez az M betű bizony nem fogja megfordulni. Az M betűk általában úgy fordulnak, hogy szépen a jobb oldali szára esik, és megyünk le a mélységbe. De miből látszik az, hogy itt ez most nem biztos, hogy M betű lesz, fogalmazzunk ki. Egyes pont, bent vagyunk egy emelkedő trendcsatornába, ez a két majdnem párhuzamos egyenes, ezt szemlélteti. Tehát egy emelkedő trendcsatornába vagyunk benn, itt még azért óvatosan játszunk esésre, majd esetleg, hogyha ez itt elesne, akkor gondolkodnánk ezen. Kettes pont, hogy van egy fals letörés, ami a daytraderek egyes szabálya, hogy álletörésekkel szemben nem játszunk árfolyamesésre, ha pedig álkitörésekkel szemben pedig nem játszunk árfolyam emelkedésre. Tehát szembe nem nagyon illik játszani a trenddel. Ez egy láthatóan emelkedő trend. Ki az, aki szerint nem emelkedő trend? Cikcakban valamilyen úton, módon még próbálkoztunk esni, de utána azonnal visszatértünk az emelkedő trend csatornába, tehát ez egy emelkedő trend. Még akkor is, ha picit furcsa. Fogtam ezt a két pontot. Ha most ülnék a csárthoz, azt mondanám, vagy ha az M betű közepét elhagyja lefele, akkor ugye árfolyamesésre játszok és sortolok, ha meg nem, akkor ezt a ferdét, ha áttöri, veszek ilyen indexet, átremelkedünk egy nagyot. Mi történt? Emelkedtünk egy nagyot. Le is mérem nektek, mi történt. Aki még életében először lehet ilyet, még egyen meg. Ez az amerikai tőzsde index, ami úgy néz ki, hogy úgy hívják, hogy Dow Jones, ami 30 darab iparvállalat részvényei árfolyamának az átlagát tükrözi nagyjából. Hát mondjuk a 30 közel legnagyobb amerikai vállalatén, de mondjuk van más index is, S&P 500-nak hívják, az 500 legnagyobb vállalaton mennek. Meg még jó néhány. Magyar például a Bux index. Ha valaki ezt vásárolja, az olyan, mintha ezt a 30 vállalatot egyszerre megvenné, de nyilván nem kell ez rengeteg pénz, rengeteg változ, hanem csak mondjuk egy ilyen MetaTrader 4-es felület, mondjuk láttok egy ilyen broker cégnél, 1-2000 euró elég ez a mutatványhoz, vagy akár 100.000 forint is, attól függ, melyik broker cég mennyi követelményt kér. Ha ezt te 26.150-en megvetted, és 26.180 környékén eladtad, 30 pontot kerestél volna, ami a példák kedvéért egy egységgel megkötve 30 dollár.
Durván fél óra alatt lehetett volna itt keresni 30 dollárt, ki segít nekem megmondani, ez hány forint. Valaki számolja ki. 7800 forint, vagy majdnem ilyesmi, nem? Nem egy olyan rossz órabér, csak ehhez ezt föl kell fedezni, illetve meg kell tanulni, kereskedni. Ezt követően milyen belépőket lehet megtalálni a csárton? Most azért próbálunk a jövőbe tekinteni. Van egy ferde vonalam. Mit gondoltok, hogy ha ez megtörik, akkor esünk-e lefele, mondjuk eddig a ferdeig, vagy ezekig a szintekig, vagy nem? Szavazzatok. Van egy emelkedő trendcsatorna. Alsó vonala. Ha ez elesik, akkor véget ér az emelkedés, azaz emelkedő trendcsatorna, vagy nem? Szavazzatok. Tehát elindulunk, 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 emelkedünk, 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 és nézzétek az alsó vonalat. Még semmi. Ezt itt hogy hívják egyébként? Ki az, aki tudja? Berajzolom nektek kékkel. Az előbb mondtam, ha valami M betű alakú, majdnem, azt úgy hívják, hogy dupla csúcs. Aki bátor, fogja a dupla csúcs alját, tehát az M betű alját, összeköt az M betű közepével, és itt már belép egy árfolyamesésre irányos spekulációval. Aki pedig bátortalan, az megnézi, hogy mi történik, amíg a szint fölött vagyunk, vagyis nem a szint, hanem az emelkedő trendcsatorna alsó vonala fölött, addig nem játszunk árfolyamesésre. Látjátok, kristály tisztán, hogy emelkedünk, emelkedünk, emelkedünk. Mi történik itt? Még mindig fölötte vagyunk. Mi történik itt? Még mindig fölötte vagyunk. Még mindig fölötte vagyunk. Még mindig fölötte vagyunk. És most. Ki az, aki szerint innentől kezdve jön a zakó, az esés, az összeomlás, a korrekció lefele, stb. Vagy ki az, aki még mindig optimista, hogy még mindig emelkedni fogunk? Kérdezem én, ki az, aki itt játszana az árfolyam esésére? Nagyon féltek, én sem látom a jövőt, csak tekerem a csártot. Az első szavazat, szavazó az azt mondja, hogy lefele. Van még egy lefele szavazó, meg van egy olyan, aki azt mondja, hogy fölfele, és döntetlen körülbelül. Mi az, ami alapján mondjátok azt, hogy lefelé? Mi azt mondtuk, hogy ez egy emelkedő trendcsatorna alsó vonala, azaz, ha az alsó vonal megtörik, az emelkedő trendcsatornából kiesik az árfolyam. Azaz, hogyha az emelkedő csatorna alsó vonalából kiesik az árfolyam, akkor mitől emelkednénk? Az emelkedő csatorna itt és most véget ért. Tisztán egyrészt látszik a vonalból, hogy meg fog törni, itt. Másrészt a logika, még akár nyelvtani logika, hogy emelkedő trendcsatorna aljából kiesik a csárt, akkor szépen esünk. Mi volt még arra utaló jel, hogy esünk? Itt volt egy lokális szint. Ez az utolsó szint, amit kétszer megérintett a csárt. Ezt követően kitörtünk fölfele. Ezt itt hogy hívják? A kis M betűt? Dupla csúcs. Van egy kérdés Gábor részéről. Fals letörés nem lehetett volna? A válaszom lehetett volna. Viszont fals kitörést, fals letörést mi vízszintes vonalaknál néztünk. Lásd itt ez. Ez egy fals kitöréses dupla top, vízszintes vonal fölött. Amikor ferde vonalat átvisz a csárt, azonnal trédelsz. Ez a különbség. Vízszintes, néha megnézed, hogy átvitte, oké. Ha elkezd szárnyalni, akkor nélkülem szárnyal, nem veszek, nem nyerek, tök mindegy. Ha viszont visszajön, akkor már itt sortolhatok. Látjátok? Hát ez volt az első jel, ami alapján lehetett sejteni, hogy itt most az emelkedés véget érhet. A második pedig az, hogy kiestünk a csatornából. Ebben a pillanatban mit szúrtok ki a csárton? Ez már nehezebb lesz, tehát itt van a mi kis sortunk. Az az árfolyamesésünk. Most törlök minden? Nem törlök. Ki az, aki tudja, mi az a zászló? A zászló alakzatnak azt hívják, hogy van egy nyele, úgy hívjuk, hogy árbóc, rövid óval irandó, van egy lobogója,
és talán el szokott indulni a csárt fölfele. Tehát képzeljetek egy zászlót a kezetekben, van egy nyele, van egy lobogója, és talán elindulunk fölfele. De hogyha mindenki azt gondolja, hogy a zászlók közül mindegyik zászló bejön, akkor aki hallotta ezt a szót, hogy zászló, vagy hallotta azt a szót, hogy dupla csúcs, vagy dupla top, az nagyon sok pénzt keresne a tőzsdén. Szerintetek, akik itt észrevezik a zászlót, majdnem zászlót mondtam, azok mit csinálnak? Valahol itt vásárolnak. Berajzolom nektek a zászló lobogóját. Ezt szokták vízszintessel is, most én egy ilyet rajzoltam, ilyen háromszög alakút. Ez meg itt a nyele, árboc. És az a gondolatom támadt, ha mondjuk én azt látom, hogy van egy falskitöréses M betű, azaz duplatok, és van egy zászló nevű alakzat, aminek a nyelének az alja, árbócának az alja az ez, azok a traderek, kereskedők, akik itt akarnak nyerni egy nagyot, belépnek mondjuk itt, vagy itt, tök mindegy, és szépen 26.300-ra várják mondjuk a csártot, de azért van egy stopjuk 26.200-nál, 220-nál. Tehát mondjuk 240-en vette egy egységet, és 220-on adja, hogyha baj van, azaz 20 dollárt hajlandó elbukni. Szerintetek lejön a csárt az ő stopjukért, vagy nem? Ha ez a vonalka megtörik, és ez a szint elesik, és ez egy állkitörés, rakjátok össze a mozaikokat. Egyes pont, zászlós urak kisztoppolva. Azaz, zászlós urak 20 dollárt elbuktak. De megyünk még lefele, nincs ezzel gond. Hogy lehet ebből mondjuk kiolvasni azt, új napunk van, hogy mi történhet ezen a szép reggel. Gondolkodjunk közösen. Egy, berajzoltak egy fejelle vonalat, amit áttört a csárt. Ez fölfele irányuló jel, vagy lefele. Tehát volt egy eső trendcsatorna, és abból kilépett a csárt. Felfele játszanátok, vagy lefele. Első válasz felfele. Volt egy szint, amit letörtünk, majd elindultunk, és átvittük a szintet. Ez milyen letörés? Fals letörés. Azaz, van kettő jelünk, ami arra utal, hogy fölfele kell játszani. De ha nem, kisztoppolódunk. 26.220-on veszünk, 26.200-on stoppolódunk ki, ha nem jön be, akkor utána jön a zuhanás. Ennyire egyszerű. Itt én azt mondom nektek, hogy a pozíció felét dobni, minimum, mert nem nagyon van erő a csártban. Ha a felét dobjátok a stoppot valahol nullában meghúzni célszerű, ha meg nem a felét dobjátok, mondjuk 3/4-ét, akkor a stoppot lent hagyni. Nyerünk 15 dollárt, mondjuk itt bukunk lent 5 dollárt, még mindig pluszos mutatvány. Nem érzem az erőt a csártban, kezdek elbizonytalanodni, zárogatom a pozíciót. És látjátok, mi történt? Azt kell megtapasztalni, hogy mi az a jel, ami alapján nem érzed az erőt. Amikor egy ilyen hosszú gyertya áttöri a csártot, és elkezd egy oldalazó mozgás jönni, főleg úgy, hogy elhúzódik, abból elég ritkán történik olyan mutatvány, hogy elindulunk fölfele, de nagyon. Ugye itt voltak a stoppok. Ezután szerintetek mi történik? Gondolkozzunk közösen. Nem sikerült az emelkedés, játszunk esésre, vagy megint megpróbálkozunk az emelkedéssel. A válasz egyszerű. Itt észrevette a tömeg, hogy álletörés lesz. Mivel mi részlegesen zárjuk a pozíciót, tehát mindig egy pici nyerőt elteszünk, vagy a nyerő nagy részét akár eltesszük, nem fogunk akkor elbukni, vagy egy pici nyerővel kiszállunk azokkal szemben, akik itt besztoppolják, és arra várnak, hogy fölmegyünk az égbe. A nyerő egy részét, vagy nagyobb részét mindig zsebre kell tenni, hogy te skalpos vagy. Itt kiütötték a tömeg stopját. Ez a picike kis valami, ez micsoda szerintetek? Letörtünk, majd elindultunk fölfele.
hogy hívják ezt, csak nem olyan nagy, mint az előző, hanem egy darab kis gyertyából áll, kettőből, fals letörés. Ha már egyszer fals letörés, berajzolunk egy-két szintet, idáig, vagy idáig, vagy idáig, feljöhet a csárt. Tehát itt nyertünk, buktunk, nullán kiszálltunk, stb. És belépünk újra egy vételi pozícióba. Részre veszük azt, hogy ott kiütötték a stoppot, már majdnem azon gondolkoztunk, hogy jön az összeomlást, és megfordítottuk. És mi történik? Megyünk föl ismét. Jó pár pontot. Ide behúzok szépen egy emelkedő trendvonalat. Mi alapján húztam ide? Emelkedő trendvonal azt jelenti, hogy fogom az aljakat, összekötöm, és ahol töri, ott véget ér az emelkedés. Ezen a kis pár ponton szintén lehetett volna fogni 15-20 pontot a valaki sortól. Ilyen és hasonló trédekkel lehet keresni pénzt, de nyilván vannak olyan napok, hetek vagy akár hónapok is, amikor az ember bukik. Hogyan lehet ezt kamatoztatni nem csak a indexeknél, hanem a részvénypiacon, stb. Nyilván vannak bonyolultabb technikák, mindjárt erre kitérünk. A day traderek egyik kedvenc formációja fals kitörés-letörés, illetve a nagyobb méretű fejvállalkozatok, tupa csúcsok, zászlók, stb. Aki nagyon bátor, itt belépett egy longba, day trader, és azt mondja, hogy kitartom a pozíció egy részét, háromnegyedét lezártam itt, és tartom, amíg föl nem megyünk az égbe. Ő itt micsoda? Vagy dupla top, vagy álkitörés. Sortolnátok itt, tehát árfolyamosra játszanátok, vagy nem? Ez egy dupla top. És még micsoda? Szint fölé jöttünk, szint alá megyünk. Ezt már megbeszéltük egymás után. 3-4-szer. Nem sikerült kitörni fölfele, a tömeg itt vásárol. Lejövünk lefele, ráadásul kialakul egy dupla csúcs, és na szépen az előbb berajzolt szintekig gyönyörűen lejön a csárt. Ő itt micsoda? Milyen alakja van, milyen betűhöz hasonlít ez itt jobb oldalt? Berajzolom nektek. Kékre dupla V-hez hasonlít, azt úgy hívják, hogy dupla alj. Tehát itt a dupla V szára esünk, lejöttünk egy aljig, egyes alj, följöttünk középre, mint a dupla V közepe, és lejöttünk ide, ez a dupla V-nek a második alja. Így már talán látszik, egy ilyen kicsit dupla V alakja van. Aki ügyes, az fog egy vonalat, a dupla V közepét összeköti ezzel a fönti csúccsal, és itt belép egy long pozícióba, és azt mondja, hogy hajrá, irány föl fel a szintek, kivéve ha W két alját összekötő vonal elesik. Mi történt? Elesett a vonal, és a W-s emberkék stopját szépen leszették. Ilyen trédekkel hogyan lehet profitálni? Borzalmasan egyszerűen. Itt belépsz, 26.180 környékén veszel, 26.200 környékén eladod egy részét, és amikor itt kiütik a stoppodat, akkor ez a nyerőd, ez a nagyobb távolságú nyerő mondjuk $10, a stop kiütés meg mínusz $5, akkor is van $5 a zsebben. Ezután mi következik? Nézzük csak meg, hogy alapvetően mindig van egy dupla topunk, esünk. Most ismét lehet rajzolni egy olyat, törlök minden vonalat, hogy ez itt egy M betűszerűség, melynek a két csúcsát összekötöm. Amíg alatta vagyunk, esünk, semmi gond. Itt szerintetek véget ér az esőkorszak, vagy nem? Nem tudom a választ, csak gondolkozzunk közösen. Ezzel a ponton. Elvileg törik az eső trendvonal, véget érhet, mivel itt lent ismét látunk egy fals kitörést, fals letörési kísérletet.
Aki bátor, már itt próbálkozik vétellel, aki bátor, talán itt próbálkozik vétellel, de azért ide mindenképpen stopot kell tenni. Nap vége van. Van 1-2 óra az amerikai tőzsdéből. Nap végén azért van csapkodás. Tehát ha már itt trédelgettünk és elvileg nyertünk, ahogy az előbbi példákat végigmutogattam nektek, ha mondjuk nyerték 100 vagy 200 dollárt, azt nem érjük visszaadni, de mindenképpen kell stop loss-t alkalmazni, és picike kötési egységgel kell az ilyenekbe belemenni, mert itt a nap végén lehet azért csapkodás. Mi történt utána? Nagyjából ez. Még nem dőlt el, a pozíció kistop, vagy nem kistop. Itt a webinár előtt, ezen a demo számlán kötöttem, nem túl sokat, megmutattam nektek, hogy mi volt az oka. Csak azért kötöttem, hogy legyen valami kötés. Most törlünk mindent. Ezt nem kellett volna, mindegy. Nem törlünk, elnézést. Észrevettem, hogy van itt egy fals letörés, és hogy itt mondjuk vannak ilyen vonalkák. Ezt a vonalkát most törlöm, mert amikor az eladásnál helyszínre érkeztem, kicsivel korábban, mint ti, akkor észrevettem egy ilyen vonalat, meg észrevettem egy ilyen vonalat. Azt láttam a csárton, ezt a vonalat akár lehet följebb is húzni. Van itt egy gyönyörű szép esésünk, picike fals kitöréssel, tehát van rá esély, hogy megyünk fölfele, legalább eddig az esőtrend csatornáig, amit behúztam, és egy ilyen belső trend van áttörésére lehetett volna itt trédelni. A stop loss először ott volt, az elkitörés alján. Utána egyébként csúszó stoppal, vagy nem valami ilyesmi, az ártam az egészet, tök mindegy. Az egyik pozíciót meg meghagytam, már csak kis kötési egység, mert azt hiszem 5-tel kötöttem meg. Ha jól emlékszem, most nem látom a kérdések ablaktól a dolgot. A többit, aztán feljelkoztam a stoppot, a völgyhöz igazítottam. Úgy kezdeti stop volt az állatörés alján, és azt mondtam, hogy pozíciók, kettő pozíció volt, nagy része le van zárva, az a picike kis stoppódik, akkor sincs baj. Tehát így is lehet gondolkodni. Nézzük meg, hogy ezeket a technikákat hogyan lehet még magasabb idősíkon alkalmazni a day trade-be vagy swing trade-be. Ami a lényege volt eddig a mai előadásnak, próbáljátok meg otthon úgy modellezni, még mielőtt demoztok, vagy akár demo helyett, mondjuk hétvégén, amikor nem megy a csárt, hogy elképzelni, hogy merre fog menni, és vonalkázni megtanulni, és gyertek egy csomó tanfolyamra hozzánk is a másokhoz, akik megpróbálnak titeket megtanítani ilyen dolgokra, és remélem, hogy minél többen sikerülni is fog nektek ezt megtanulni, többötöknek. Nézzük meg egy-két részvényt. Ezt már lehet, hogy mutattam múltkor. Ezt úgy hívják, hogy váll, fej, váll. Úgy néz ki, mint egy pali. Hát ez a válla, kicsit furcsa, mert embetű alakú, ez a feje, ez meg a válla. Itt volt egy emelkedő trendvonal, ezt meg úgy hívják, hogy trendtörés. Itt volt egy szint, ez egy 4 órás csárt, tehát ez egy sokkal lassabb csárt, minden gyertya 4 órát jelent, tehát ez látható, hogy májustól októberig tartó időszak. Közben az 1 perces csártban, az előbb néztünk, 1-2 óra jeleníthető meg csak. A válfej vált történetből, lett egy esés, és szépen lepő részvény tavaly évvégén, október táján 210-20 dollár környékéről leesett 140. Az elég csúnya, főleg egy ekkora cégtől, amire ráadásul ennyire tele van pénzzel, ráadásul olyan termékeket gyárt, ami a világ legnépszerűbb termékeinek egy. Hogyan jöhettetek volna rá, például az előbb 1 perces Dow Jones csárton megismerhetett technikával, mikor kell ebből részvényt venni? Semmi trükk nincs a csárton, elesett egy szint, ez egy fals letörés. Ide húztam egy ereszkedő trendcsatorna vonalat, nem a legjobb húzás, nem most mindegy, tehát nem illeszkedik a csártra, de ha már így húztam, akkor tekintsünk el ettől. És itt van a belépő nyilacska, stop loss pedig 140 környékén. Ez egyébként hasonlít egy fordított fejvára, de ez már nagyon beleerőltetett dolog, és azt mondom, hogy itt meg kellett volna venni az ettől részvényt. Durván 140-80-150 megvetted, most 193. Az ennyi idő alatt egy olyan százalékban mért hozam, amit semmilyen bank nem tud, sőt ennek töredékét sem. Volt új a nap alatt. Mi volt itt?
Vasletörés, fentörés. Nézzük egy Amazon.com-ot, szintén népszerű cég. Ugye nagyon sokan vásárolunk az interneten. Szinte 4 órás csárt. Jöttünk lefele. Tavaly évvégi korrekció. Letört a szint, majd fölé jöttünk. Ide úszta nagy ferde vonalat, csúcsokat összekötve meg. Ide úszta nagy ferde vonalat, csúcsokat összekötve. És felfedeztem azt, hogy ez egy fals letörés. 1470. Az árfolyam most 1813-ban áll. Durván emelkedtünk 340 dollárt. Ami százalékban mérve, nagyon szép hozam. Amazon.com, szintén nem egy apró cégecske, fogalmazunk így. Ez itt a Facebook. Szinte mindenki ismeri, szinte mindenki használja. Nagyon sokan itt elkezdtek befektetni, meg kitörtünk fölfele. Ezt a szintet átvittük örömünknek, vegyünk Facebookot, tök jó. Jó is volt 194-től 219-ig. Aztán jött egy figyelmeztetés a cégvezetőtől, hogy nem lesz számít akkora profit, mint amit számítok a befektetőt, és egyből összezakozott az árfolyam, durván 40 dollárt. És estünk. Egészen 120 pár dollár környékéig. Itt kialakult egy fals letörés és trendvonaltörések. Tehát amikor a fals letörés és trendvonaltörések együtt vannának, az egy gyönyörű szép long belépő. Aki mondjuk 140 környéken Facebookot vett, most 174-en, szintén egy 20% fölötti profitra tehetett szert napi csárton. Nézzünk még más dolgokat. Ha mondjuk, nézzünk napi deviza csártot, napos deviza csártot. Ez itt egy dupla ajszerűség, vagy egy fordított fejvál, majd ráadásul áll kitörés. Van egy trendvonalunk is, ami megtörik. Ha itt vásároltatok volna USDCF-et, szinte biztos volt, hogy a csúcsig el fog jönni az árfolyam. Ez követően kialakult egy várfejvál, és egy picit estünk ezek, hogyha a devizapiacon meg vannak kötve ezek a trédek, ezek nagyon jelentős hozamot tudnak hozni. Nézzünk egy EUCHF-et. Sokan vagytok Trump, vagy voltatok Trump hitelesek. Úgy gondolom, hogy kemény történet volt Trump hitel. Megnézzük ezt mondjuk egy ilyen csárton. Ha valaki idehúzott egy vonalkát, itt volt az a történet, hogy az SMB, az a svájci egybank elengedte az 1,20-as árfolyam küszöböt. Ezt a bankhitelesek annyira megérezték, hogy jóval 300 fölé ment abban a pillanatban, sőt, még magasabb szintekig is az árfolyam. És nagyon-nagyon sok broker cégnél, nagyon sok ügyfél, nagyon nagy pénzt bukott, akik svájci frankkal játszottak. Plusz a hitelesek sem biztos, hogy fogalmazzunk úgy, nagyon örömteli pillanatokat értek át. Nagyon sok ember ezekben a pillanatokban úgy érezte, hogy a teljes vagyonát. Sajnos. Befektetők is, hitelesek is. Ha valaki ezt a vonalat be tudta volna húzni ide, most, és akkor, habicsártam, és felfedezte volna, hogy ez a kis kanóc, ez egy fals letörés, ha itt megnyomtak, tuk volna a gombot, az csak magasabb idősíkon, április 1-én 2017-ben, 1,08 környékén, utána szépen följöttünk, az 1,20-as szintet megnéztük, ahonnan letört az árfolyam. Ez egy letörés, és annak a visszatesztje. Egy év alatt pontosan látjátok? Egy év alatt 1200 pontot, ugye 1,08-tól 1,20-ig 1200 pip van, meg lehetett volna ezzel fogni, relatíve kicsike kockázattal 1,06 környéki stoppal, 1,05 környéki stoppal. Letörtünk, és talán megint elindultunk lefelé, ami azt jelenti, hogy a svájci frank újra sajnos erősödik. Azt megnézzük mondjuk napi csárton. Itt is vannak benne érdekes játékok, mert mondjuk azt mondjuk erre, hogy ez olyan, mint egy dupla aj, és itt nagyon sokan vásároltak. Viszont észrevették a magasabb idősíkokon, hogy visszajöttünk 1,20-ra, ahonnan elesett, hogy a svájci egybank azt védte azt a szintet, majd idehúztak egy vonalat, és azt mondták, hogy amikor ez elesik, akkor azonnal arra játszunk,
Mitől változna a helyzet? Amúgy megközelítettük az 1-20-at, tehát letörtük az 1-20-at, lementünk jóval egy alá. Visszajöttünk 1-20-ra, láttátok a havicsárton. És itt miben reménykedtek a dupla és emberték? Abban, hogy a frang gyengülni fog? Azt hiszem, hogy ez azóta nem jött be, mert a frank menekülő deviza és erősödött. Nézzük meg, hogy mondjuk euro-forint csárton, mondjuk a trendcsatornákat nézzük, akkor milyen belépőket lehetett volna látni. A trendcsatornákon belül mozgott az árfolyam, estünk. Ez itt egy fals letörés. Még a trendcsatorna alsó vonalat is átvitte, tehát lehetett sejteni, hogy a felső trendcsatorna vonalra eljövünk, vagy eddig a letörési szintig mind a kettő teljesül. Elletörés, van egy jó kis belépő euróforint vételre, ezeket a pillanatokat kell, ezzel a technikával legalább is még rengeteg technika van, kivárnunk a csártokon. Most nem látok semmi extrát, és nézzük azt, hogy mi történt. Lekicsinítem a csártot. Mondjuk az USD HUF, tehát dollár-forint csártyán látunk-e hasonló belépőt? Ez itt egy dupla A-szerűség, ami fals letöréses. Itt beléptetek volna 275 forint környékén, és azt mondjuk, hogy összekötjük az aljakat. És átadtam stop alul, elrontottam. És addig benne vagyunk, amíg a perte vonal fölött van a csárt. Durva belépő? M15-ös csárton? Semmi extra. Dupla aj, ami álletörés. Nyilván minden belépő nem így működik. Nézzük meg mondjuk a bitcoint. Nem annyira rajongok a termékére, nézzük meg. Napi csárt. És azt mondom nektek, hogy álletörés, dupla alj. Látjátok? Ez itt a dupla alj, dupla részerűség. Itt megnyomjátok a vételgombot, 3000 környéken egy stop. Összekötitek az aljakat, és azt mondjátok, hogy 4000-nél kiszállok, meg mondjuk 4800-nál kiszállok, mint berágyom szinteket. Itt kiszállok 4200 környéken, mondjuk itt kiszállok valahol 4882 környékén, mert ez egy álletörés, egy W, és azt se tudom, mi ez a bitcoin. Jó? Vagy aki mondjuk nem szinteket néz, az idehúz egy ilyen vonalat, és ahol, amikor azt megérint egy csártot, kiszáll a legjobb akár. Milyen furcsa ez a vonal, látjátok? És már megérintette ezt a szintet. Tehát elvileg ezek a nagyon primitív szintű technikai elemzések akár működhetnek különböző csártakon is. Ha nem jön be a forgatókönyv, valaki kérdezi, akkor mi a pálya? Akkor el kell dönteni magasabb idősíkok elemzésével, vagy akár hangulat alapján, hogy megfordítod a pozíciót és másik irányba, nyitsz, vagy pedig kisztoppolódsz, és vársz egy következő belépőre. Nem csak fals kitöréseket trédelek, ez most egy erre épülő rövid tananyag volt. Fals kitörést fontosabb színnél nézzük? Általában igen, vagy az előző 1-2 színnél attól függ, hogy milyen éppen a csárt mozgása. Kérdezzetek még sokat. Az Ethereumot mit csinált? Szintén nem szeretem a különböző ilyen termékeket. 4 órás csárt, fals letörés, trendvonaltöréssel párosul, egyébként egy kicsit dupla V alakú. Itt megnyomtátok a gombot, 120-130 környéken, 120-as stoppal, most vagyunk 150-ön. Itt már pozíció nagy részéből ki lehetett volna szállni, de aki bátor, mondjuk kiszállt a kétharmadából, ezt még megtartja kb. Örökre, vagy ütődik a 120-as stop. Az olajon hogy lehet kereskedni? Hát mindenféle technika van olajra is. Úgy gondolom, hogy nagyjából teljesen mindegy, mi a termék, csak legyen valamilyen szinten likvid. Amíg megnézzük a Brent árfolyamát, ezt átállítom nektek szebb színűre, szerintem ez a zöld szín a szebb. Tulajdonságok, valaki segítsen, szín, séma.
Így van. Nézzünk be rendbelépőket. Mondjuk M30-as csártan először. Csak találom rá. És mondjuk kezdjük el ezt itt vizsgálni. Az első belépő, ami szinte tuti lehet, ez egy fals letörés. Itt van még egy belépő, egy válfejvál, csak berajzol nektek. Itt a bal vál, ahol most jár az egér, az a fej, ez pedig a jobb vál. Tehát vál, fej, vál, lényegű sorbelépő. És én ezt, pedig ezt az egészet fordított fejválnak nézném, de ez picit már túl kreatív. Inkább ide húzok egy vonalat. És azt mondom, hogy itt belép a plongba, cél a fej. Amikor a fejtetőnél vagyunk, az itt, akkor egy részét lezárom. És ezt a pozíciót hagyom futni. Meddig hagyom futni? A kitörési ponttól az aljakon át húzok egy ilyen vonalat, és egészen eddig. Ez megint egy ilyen short lehetőség, pár dollárra. Utána összekötöm a csúcsokat, amikor áttöri, itt belépek egy longba, itt a stoppom, vagy bejön, vagy nem. És látjátok, hogy bejött volna. Tehát itt belépsz, itt a stoppod, és itt valahol lezárod. Ez egy M15-ös rendkereskedés. Itt van egy dupla alj, még a stoppod lehet, hogy túl is érte volna. Dupla alj, azaz dupla V, abba belépek itt, fals letöréses dupla V, stoppom itt van alul, M15-ös D-trade vagy swing trade, itt már össze tudok kötni szépen pár aljat, egy részegyből kiszállok itt, mondjuk 3/4-ből, 2/3-ból, ez még nem zavar, ha itt letörik, akkor az egészből. És akkor letörik, akkor az egyik szintig eljön a korrekció lefele. Már azt mondod, hogy ez itt egy torz W. És ott belépek egy longba, amikor elérte a ferde vonalamat, akkor lezárom egy részét, 3/4-ét, itt van a stoppom, amíg itt nyerek 15 dollárt, itt elbukott 5-öt. De nem annyira buktam el, hogy elmondom. Egy tök jól beazonosítható trendet írt le az olcsárt az elmúlt napokon. Mindenféle belépési formát fogok mutatni, lesz még egy csomó ingyenes skalp. Most ezeket a legegyszerűbb dolgokat mutattam meg. Egyébként rengeteg kérdés van, úgy gondolom, hogy nagyjából ennyit máram, elevelt az időnk. Kérdezzetek nyugodtan, illetve írjatok meg témajavaslatokat az adnál a Simmel címmel az infóra. Igyekezzük teljesíteni. Jó, akkor egyelőre ennyi mára, és bízom benne, még a jövőben találkozni fogunk. Még egy picit megnézzük azt, hogy éppen hol tartanik is. Gyertyazárás megvárom-e vagy nem? Skalpolásnál nem várom meg, ez volt a kérdés. Hosszabb távon célszerű megvárni. Ezzel a pozival meg lesz, ami lesz, ez most engem nem érdekel. Meghagyjuk. Vagy kisztoppolódik, vagy nem. Ez abban jelentősége nincs. De ha nem meritek meghagyni, akkor tegyetek rá egy csúszóstoppot, hogy elköszönjünk. És mindjárt kis ütés, téma lezárva. Ennyi mára. Sziasztok!